Sziasztok! A mai videóban mutatóvonalakat fogunk létrehozni, illetve törölni. Ezt a megjegyzést fogjuk háromféleképpen elkészíteni. Előre adjuk meg az első mutató helyét egy kattintással, majd a Ctrl billentyű nyomva tartása mellett a másik mutatót is egy újabb kattintással. Indítsuk el a szövegparancsot, helyezzük el és írjuk be a kívánt megjegyzést. Mutató törléséhez jelöljük ki a szöveget, kattintsunk az elején lévő kis négyzetre, utána nyomjuk meg a Delete billentyűt. Duplikáláshoz ismét jelöljük ki a szöveget, majd a Ctrl nyomva tartása mellett ragadjuk meg a kis négyzetet, húzzuk a másik pontra, és engedjük el. Most indítsuk el a szövegparancsot. Adjuk meg az első mutató helyét, ezután nyomjuk le a Ctrl billentyűt, helyezzük el a másik mutatóvonalat, engedjük el a Ctrl-t, és tegyük le a szöveget. Az utóbbi két módszert alkalmazhatjuk egyéb rajzjelek esetén is. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!